Sharing. So can you see the picture, PPT? Yes. Látjuk most már a képet, Good. So now we start. és akkor kezdünk. Okay, today's topic is how can we achieve light body in this life? In the A last, mai témánk az, from hogy tudjuk elérni a Shaolin fénytestet ebben az Christians, életünkben. even in Shaolin retreat, there are so Nagyon sok many kérdés merül fel ezzel The question kapcsolatban. A is, Shaolini we elvonuláson is want nagyon sok kérdést teszünk speed fel. up our procedure to practice. Szeretnénk So felgyorsítani in a this gyakorlásunk life, we want to get the folyamatát, achievement. mégpedig úgy, hogy Light ebben body. az életünkben eredményt érjünk Okay, el, so hogy el now tudjuk érni a we fénytestet. this topic, how we meditate, how we practice, how Úgyhogy we most ez a can témánk, hogy quickly hogyan meditálunk, or hogyan in this life gyakorlunk, to get hogy the gyorsan result, ebben get az the light életben body result. eredményt érjünk el, elérjük a fénytest állapotát. What we mean light body? Let's see. Mit értünk ez alatt, hogy In our fénytest? Ziwai Qigong Nézzük practice, meg. we know we want to get A the Csungyon yang Csikung gyakorlásban, ugye mindenki What tudja, means hogy yang szeretnénk shen? elérni a Yang yang shen shen is, szintet. Mit it jelent a yang looks shen? like a A light yang shen body. The body, azt jelenti, when hogy úgy néz ki when a we look at testünk, mint egy ourselves, because fénytest. this is physical body, right? Amikor Light magunkra body nézünk, is a ugye látjuk light. magunkat, ez It's a no fizikai test. A fénytest az matter, fény, az no nem anyag, skin, no hair, nem a but it bőrünk, still a looks like hajunk. there are hair, but that exists in the light way. Úgy And tűnik, this hogy light is not megvan minden light fizikai in tulajdonság, csak a our world. fényben látszik, a fényben Because in létezik. our world, the light Ez a fény, ez nem a mi is a, világunk. is a from lamp somewhere. And that light is, the whole body is a Ez a light. We fény, can ez never valahonnan see where máshonnan the jön. source És is. ez a fény az Okay, egész so testet in our beragyogja, és nem practice, we látjuk a call it yang forrását shen, pontosan. A yang shen, gyakorlásunkban right? yang And shennek nevezzük as ezt a we szintet. know, in Buddhism practice, A buddhista there gyakorlásban is a kind of achievement of van egyfajta the last eredmény, moment, the body will change into the amikor light. At this az élet moment, we utolsó say pillanatában we a test get fénnyé the változik. rainbow body. Look at the Ez person. erre azt This mondják, tehát ezt procedure úgy is hívják, like hogy we change a the physical szivárvány body into testet the ért el a light, and gyakorló. we call it Ilyenkor a rainbow test body. fénnyé változik, és szivárványtestnek nevezik. Yeah, this is a procedure. You don't left anything in this world. Can be hairs, can be nails, but your whole body Ez egy olyan change folyamat, light. amikor And nem then igazán hagyunk you semmit itt a világban, vagyis nagyon keveset you hagyunk itt a like világban, a together with the körmöket, a light hajat esetleg, disappears. So de what we fénnyé mean változik a light test, body? és a fénnyel együtt eltűnik. Remélem, engem jól hallottok. What we mean light body? Light Mit értünk a body means fénytest alatt? light body means for our system we say that is A fénytest a mi rendszerünkben we don't have the physical body azt jelenti, hogy abban a pillanatban nincs fizikai testünk, and csak our csíink self van, and spirit. és a szellemünk és az önvalónk. Body, the matter change into És amikor a fizikai test az and anyag at that csívé moment, változik, no matter. ebben a Only chi pillanatban and nincs spirit. anyag, csak In csí this form, és chi szellem. plus spirit, in this Ebben a form formában a exist. csí és We a call it szellem együtt light body. létezik. Ezt Especially hívjuk fénytestnek. during the meditation, during the pause stage. Meditáció When you közben, a feel megpihenés you leave the állapotában, body, amikor azt érzed, hogy the elhagyod a physical body tested, somewhere, but you a fizikai left tested the ott van physical body, valahol, and then you could see your physical body there, és but egyszer csak meglátod, you are megpillantod in a fizikai another testedet, location. de te In egy this másik moment, helyen vagy. also we can say we exist in a light body.
Ebben a If pillanatban somebody mondhatjuk died, azt, hogy if egy you have the fénytestben eye, you can létezünk. see this Ha valaki person even meghal, died, they have no physical body, but you can see still a figure like herself or tehát ha himself, valaki meghal, but in a láthatjuk, hogy nincs light form. fizikai teste, But viszont at this láthatjuk moment, egy the light fényes is not bright, it's formában. like a little bit dark light. És Yeah. sokszor Beyonce means ebben a very bright pillanatban nem light. olyan fényes Light ez a bodies can fény, be tehát nem olyan very fényes ez a strong, can be not fénytest. so strong. A fénytest If you igazából azt count jelenti, hogy your nagyon lamp, if fényes. your young Ez energy nagyon very erős strong, fény. very A yang powerful, very energia nagyon bright, like erős. sunshine, for És example. akkor olyan If erős your lesz az ember energy is not fénye, so mint a strong, maybe napfény. like Hogyha az moon, still energiánk light, your light, nem but olyan not erős, so strong, not so hot. tehát ha a saját fényünk nem olyan erős, Yeah, why we say light body? Because during the tehát akkor meditation, mást during the látunk. pause state, we can visit different world, upper spiritual world. A And then you meditáció can see állapotában, there, a megpihenés all of állapotában them meglátogathatunk exist más in the világokat, light body. felsőbb és alsóbb For világokat is, example, és a during the felsőbb meditation, világokban is if you go to the látjuk, Eastern hogy mindenki medical fénytestben Buddha's world, létezik, you és will hogyha see meditáció közben all elmegyünk a there gyógyító the Buddha figure világába, akkor látjuk, hogy ott minden exists in alak a light, a little bit blue light, egy kicsit blue light kékes body. They fényű don't wear testben clothes because létezik, tehát they don't need clothes. fénytesteket All the látunk. body transparent Nem viselnek ruhát, exists nincs as a szükségük blue light ruhákra. body, right? Minden test Blue light is áttetsző, also the kékes light. This is not fényként rainbow. látjuk Yeah, we őket. Ez call it nem also szivárvány light body. színű, de ez is When you go fénytest. to some other world, Ha más világba megyünk sometimes you látogatóba, see some world they still wear some light clothes, but mostly láthatunk olyat, hogy without vannak clothes egy exist fényes just as a ruhák light is body because a why testeken, de a need legtöbb clothes for that? helyen nincs szükség ruhákra. Okay, so we understand the light body. Why we say we Így meg want tudjuk to érteni a fénytestet. develop ourselves to get light body in Miért this akarjuk life? magunkat fejleszteni, hogy Yeah, elérjük a because fénytestet ebben light az body életben? Miért jó ez nekünk? is another kind of life which Azért, mert a without the fénytest ez egy másik physical fajta limitation. élet. Fizikai korlátok It is this nélküli energy. létezés, fizikai This korlátok energy nélküli élet. exists in Ez a this fajta light. energia, In this ez a light, fény van ebben az életben. we don't need to think about our physical troubles. És ebben az And életben, this ebben az light életformában nem kell a travel, fizikai problémáinkkal foglalkoznunk. can travel suddenly from one place to another És location. gyorsan el tudunk But our utazni physical egyik body helyről a másikra. knows that functions. A fizikai testünk ugye erre So nem light body képes, means nincsenek meg ezek a higher funkciói. world, to live in a higher world, A fénytest azt to jelenti, live hogy egy in another magasabb way. világban élünk, máshogyan élünk. And also we say here when we practice spirit, at that moment És we azt is mondjuk, hogy amikor understand gyakorlunk, akkor a lelkünkkel who you gyakorlunk, are. és elérkezünk az We call it the önvalónkhoz. true self. Feltesszük a And the kérdést, true megértjük self azt, hogy combined with kik vagyunk. your Megértjük, light, hogy ki az is igazi the light önvalónk. body. És ez az igazi Physical body önvaló, ami and összekapcsolódik true a fénnyel, self, és létrejön there a is a difference. fénytest. When true self leaves the physical A body, fizikai test és then it az can see the önvaló physical body, kapcsolatban vannak, de amikor az and physical önvaló body is kilép a like our fizikai clothes testből, akkor or látja a not. fizikai testet. So without physical body, És olyan, mint we a fizikai still test olyan, mintha exist. ruha lenne csak. So in this way, what Fizikai means test death nélkül is is? tudunk létezni Death means tovább. you left Ebből a your szempontból old nézve mit physical jelent a body halál? and to Ez exist azt jelenti, hogy in a levetjük light úgymond a body. régi Okay? In a fizikai light body. testünket, és The light fénytestben body, as we know, létezünk the tovább. energy have different levels. If Fénytestben is tudjuk, hogy különböző tehát your tudjuk azt, hogy energy is különböző strong, szintű practice to get energiánk van. rainbow Ha erős az light energiánk, here. akkor Otherwise, the light szivárvány can be színű a fényünk. other Hogyha kind, nem erős, not akkor so más bright.
színű This lehet is the a way fényünk, vagy nem to olyan maintain, get fényes. rid of this physical body to get the light body. We És want to aztán, ahogy get there. meditálunk, el akarunk oda jutni, hogy So elérjük a now let's see. fénytestet. Tehát erre a szintre akarunk eljutni, hogy ezt Now az erős see our fénytestet human beings elérjük. development. Nézzük meg, hogy hogyan fejlődik Our human being now we can az say emberi now lény. at this moment we can call ourselves a carbon-based life. Most ebben a Carbon-based pillanatban life. szén So alapú all élő our életformák body vagyunk. finally is based on the carbon. Ugye And a we can use testünk fire, szén oxygen to burn alapú, it. And then és it will disappear. This physical body will disappear. And this carbon is very, végül ez a fizikai test, ez how to say, eltűnik majd. low temperature. Yeah, we use fire, the carbon will Amikor burn. mondjuk tüzet használunk, akkor a But szén az elég. if we have the silicon-based life, De ha szilikon and then alapú az the body életünk, can live in a very high temperature situation. akkor ez Yeah, a this is test why képes some people élni say nagyon magas maybe human being hőmérsékletű later körülmények will között is. become a silicon-based life. Sokan emiatt But gondolják the azt, hogy az emberi lény physical később life is szilikon not really alapú existing. életformává változik, So de ez egyelőre ugye nem another we call it valósult meg. chi-based life. We don't És a need the matter, következő we call típus chi. a chi Where alapú chi is élet. not matter, Itt energy is nincs not szükség matter. So in az that anyagra, way, the matter csak stuff chi-re. cannot Ugye a chi az disturb us. nem anyag. And even like gravity cannot disturb us. So Itt például we a want to gravitáció develop sem to zavar get bennünket. this achievement. Tehát szeretnénk úgy fejlődni, hogy Okay, elérjük so ezt az eredményt. this is our purpose. We want to get the light body. Ugye ez a Get the célunk, hogy light elérjük a body. fénytestet. So it's just like we know, we practice, while we practice, we get more, Qigong practice means we want to the Qi develop, to get stronger, Tehát azért gyakorlunk, hogy a full csinket Qi, and then fejlesszük, change into light Qi. ugye megerősítjük a In this kötcsinket, physical body, átalakítjuk there are more and fénycsivé, more light Qi. és így a fizikai Finally, testünkben egyre the több Qi, the energy fénycsi will van. change into És matter, végül az into Qi energia again. So the átalakul, az procedure, anyag the átalakul energy csívé will ismét. change the matter into Az energia energy. Okay? Just átalakítja a like testet we use energiává. fire to burn the body, and the body again become a stronger fire, right? A Mint fire például, ha cannot tüzet be használunk, hogy fire makes the megégessük, body megerősítsük a burn to get testet, we és get stronger megégetjük a fire. testet, és So ezért here the ezzel same. erősebb tüzet hozunk létre. In this De ez egy practice, ugyanolyan we folyamat. use our light to burn our body or change with mantra bien. Itt a Change the fényünket body használjuk into arra, hogy light átalakítsuk a again. And then testünket. finally Megégetjük, we get úgymond, more betüzesítjük a light. testünket, és We get the fénnyé light body. alakítjuk. És így megkapjuk a At this moment, this fénytestet. procedure, we call it rainbow body. És But ebben a later it will pillanatban ezt change az into állapotot light szivárvány body, not testnek only this nevezzük. moment. It will exist in a higher world. In that world, everything exists in És light. tovább élünk egy magasabb világban. Ebben a világban minden fényként létezik tovább. So, try to understand. We use Próbáljuk energy megérteni. to change the body. Energiát használunk arra, The hogy practice, átalakítsuk a key testet. practice is we have A to have kulcsfontosságú enough gyakorlás light energy. To az, give hogy with egyre our több vagy light elég energy fényenergiával to change our rendelkezzünk. physical body És ez a into more fényenergia light. átalakítja a This is fizikai the testet procedure will make our fénnyé. physical body have more and more light. És ebben a folyamatban a testben So, egyre több és the több a fény. practitioners, any kind spiritual practitioners, Mindenfajta vagy bármilyen which fajta kind spirituális of gyakorlók, Dao nem számít, practice, hogy Buddha milyen practice, Christian gyakorlás, a practice, taoista and gyakorlók, a buddhista any gyakorlók, kind bármilyen practice. If fajta we want to spirituális develop the spirit, gyakorlásnál, ha we fejleszteni have to akarjuk a use
a lelkünket, vagy a szellemünket, használnunk kell az energiánkat ahhoz, hogy átalakítsuk a testünket, és elérjük a fénytestet. A szellem az önvaló, ezt nem kell megváltoztatnunk. Amit meg kell változtatnunk, az az energiánk. Az önvaló, az igazi önvaló, ez mindig is ott van, mindig létezik. When the self combine with our physical body, we are human beings. When the self combine only with energy, we get light body, no, not physical body. Hát ha az Okay, energiánk so fizikai testtel van for spiritual összekapcsolódva, vagy practice, kombinálódva, akkor the emberi lények key vagyunk, hogyha a practice fénnyel that is kapcsolódik össze. how we can quickly improve Ez az átalakulás. our A light energy, kulcsfontosságú our kérdés, hogy chi. hogyan tudjuk gyorsan fejleszteni, How we átalakítani a can csínket. strongly improve our Hogy chi. tudjuk erősen fejleszteni a This is a csínket? key. Ez a This is kulcs the kérdés a most important gyakorlásunkban. things. Ez a How we legfontosabb can dolog. use the strong, powerful chi Hogyan in the tudjuk universe. használni az erős csít? Okay, the situation is A helyzet az, in different levels of the world, the hogy a energy világ különböző definitely different. szintjein az The lower energia level egyértelműen különbözik. of the world Tehát a have világok. low frequency, Vannak az low alacsonyabb frequency szintű energy. világok, ott In fact, alacsonyabb a concept, try to rezgésű understand. az That energia. means, yeah, their speed is lower. Ez azt It jelenti, is hogy a lower. They cannot sebességük travel lassúbb. in the whole universe. Nem tudnak utazni az Like egész in our univerzumban, world, we can say we are using mint a mi light speed világunkban. in this world. We call it light speed. Light Itt ugye speed mi azt is a the sebességet infinite használjuk, amit speed fénysebességnek in this hívunk. world. We are Ez ugye having ez egy nagy limitation of sebesség. this speed. Okay, this is light. Light means electromagnetic Tehát field. a fény az So az we are living in this elektromágneses field. mezőt jelenti, az elektromágnesességet. Yeah. The fastest way is the light speed. Itt a leggyorsabb But módszer az a in fénysebesség. the higher world, De egy magasabb világban they don't have this light limitation. They are living in another nincs ez a space. There fajta is another kind of energy. fénysebességkorlátozás. That kind of light Másfajta fény van. travel much faster than Ez a our fajta light. fény Their frequency sokkal nagyobb strong, much sebességgel higher, mozog, much mint a higher. mi világunkban lévő This is fény, why in that és world sokkal magasabb a rezgése, they travel in the universe és így könnyedén utaznak az egész fast, univerzumban. anywhere, Gyorsan, suddenly. bárhová. So Hirtelen, nagyon if gyorsan we ott try teremnek to bárhol. explain the difference between different worlds, it is not so Ha easy megpróbáljuk elmagyarázni because az we are eltérést used a to különböző understand világok között, ez everything nem könnyű. with our senses, our Mert hogy mi five itt mindent az senses. 5 We want érzékszervünkön to touch keresztül it, feel it, érzékelünk, smell it, értelmezünk, hear it, mindent or we want to megtapintunk, see it, taste megszagolunk, it, smell it. ízlelünk, So we látunk, have this hallunk, kind of concept. és nekünk van egy ilyen fajta elképzelésünk, egy ilyen koncepció létezik a tudatunkban. We have this kind of concept. This is why we, for us, it is difficult to És emiatt az understand. elképzelés vagy koncepció miatt nagyon It is nehéz difficult megértenünk, to understand what it is if the speed is much faster than light. tehát nagyon nehéz Yeah, as megértenünk, we hogy know. milyen az, amikor a sebesség sokkal nagyobb, mint a Einstein's fénysebesség. relative theory said, Ugye az our speed Einstein even relativitás elmélete close is to the azt light mondta, speed, hogy a sebesség, amikor and what we közel jár a found, fénysebességhez, it becomes shorter. rövidebbé válik. Time become longer. Az idő hosszabbá Yeah, változik. that means
time. That means time and space changes. Time and Változik space az idő és a changes. tér. How we can understand. Hogyan lehet ezt Time and megérteni? space changes. Az That idő és a means tér változik. when we are traveling in different speed, Ez azt jelenti, hogy ha our különböző body sebességgel will utazunk, exist in different ways. a testünk And the különböző time, like módokon our fog age, létezni, vagy also will appear in different ways. This és is the az idő és a idea. tér If we ugyanúgy más travel formában much jelenik faster than meg. the light and then come back, you Hogyha a can live sebességünk sokkal nagyobb, many, mint many a years. fény, és aztán When we pedig come to the és earth, úgy utazunk, és maybe many visszatérünk a generations Földre, have passed. akkor Yeah. lehet, hogy közben So that sok means generáció eltűnt már universe, a time and Földről. space. Tehát az univerzumban az Universe idő és is a time and tér, space. In different levels, time and ez, space are different. That means our tehát speed az are univerzumban a different. különböző szinteken az That idő means és a tér life különböző. exists in different kind of forms. És itt a fény különböző So formákban, here vagy az élet különböző we develop formákban ourselves. We went létezik. from low speed to a high Úgy speed of fejlesztjük life. most itt magunkat, hogy alacsony And then we sebességről see egy the sokkal time nagyobb and space sebességet el changes. tudjunk érni. So spiritual practice És just érzékeljük, ahogyan for az light idő és a speed. tér How to változik. realize it? Yes, that is energy. That is chi. Azt, hogy ezt hogy tudjuk megvalósítani? Ez az energiával. Ez az You are energia, ez to a chi. the chi to upgrade our level A chi-t from akarjuk lower használni ahhoz, time and hogy space into magasabb higher szintre time space. jussunk. Az alacsonyabb szintű Okay, so térből here és időből we magasabb have, you can szintű see térbe jussunk. how we can use this light chi. Itt át kell Or gondolnunk, hogy hogyan tudjuk használni where ezt a we can fénycsit, get this light chi. Or honnan tudunk szert tenni erre how a we can fénycsíre, make a lot of light chi. Because vagy if we hogyan have tudunk light úgymond chi, csinálni it sok will change, fénycsít. it Hogyha can sok change the fénycsink physical van, body, it ez can help megváltoztatja us a to go to a fizikai higher testet, world. és segít nekünk abban, hogy egy magasabb So világba now let's juthassunk. see our practice again. Nézzük meg a gyakorlásunkat ismét. We meditate for many years. We feel Meditálunk chi. sok éven keresztül, We feel érzékeljük a chi csít, flows in the body. érezzük, ahogy a csi áramlik Okay, a that testünkben. is good. Ez jó. And we practice in Lu Dantian change Jing into Qi, we get more fog Qi. More fog Qi. But still we understand that Qi És a not gyakorlás strong közben a enough. And csingből then csi lesz, több köd csi, okay, we change fog Qi into light Qi. aztán átalakítjuk a So köd csít only light fénycsívé, Qi can change our spirit. csak a Yeah, that fénycsi means change self. tudja átalakítani a To szellemünket, leave the physical body. Okay, so az here we get önvalónkat the úgy, light chi. hogy el We tudja get hagyni a the fizikai light testet. chi from fog chi. A And köd csíből also fénycsí lesz, we can get the light chi. For example, we absorb chi from sun to get some light chi. be tudunk fogadni fénycsit But úgy is, hogy sun is a still the csít matter fogadunk be a world. napból, We get chi from moon, that is still the matter world. We get de chi ez még from mindig az anyagi világ. A stars, holdból is planets, fogadhatunk that is be still csít, az a csillagokból in is. our world. Ez még, There are mind, these chi, but still too low. ez még mindig So ez az anyagi világ, we know ez a mi higher time világunk, and ez még mindig space, alacsony they szint. have higher level of chi. They are Van light. magasabb szintje a Like in our csínek, world, we have our light. Our light is ugye a the fény. electromagnetic A field. fény a mi világunkban ez az elektromos, az Higher world, they elektromágnesességen have their alapul. energy, their chi. A magasabb If világokban az we ő can csíjuk use, létezik, if we can use egy másfajta that csí. chi Ha mi from képesek higher vagyunk world azt a csít to használni, a develop magasabb világokból our származó physical csít body, használni arra, that hogy will be fejlesszük a very fizikai powerful. testünket, az egy nagyon erőteljes If we dolog. only in our matter world to get some chi from matter, from fog chi Ha csak az into anyagi világból light, fogadunk be still too low. csít,
because we still ködcsít, vagy see in fénycsít az our anyagi history, világból, ez még mindig túl there are gyenge. so many practitioners Látjuk a that we történelemből, hogy say milyen sok-sok the gyakorló practitioners volt, és van are is, so many. They like the hairs of a cow, and who can get achievement. It's like horns of a cow. Okay, tehát that olyan means sok almost no one gyakorló van. can get the achievement. Our new Egy ilyen tehenes science right hasonlatot mondott a now mester, hogy have olyan, been mintha egy tehénnek az developing egész so teste, de quickly. hogy akik tényleg elérnek They eredményeket, az csak created a fire tehén szarvának a csúcsa. created, Tehát, hogy nagyon and kevesen érnek el after we magas found how we eredményeket. can use fire, and Hogyan tudjuk használni a it changed our tüzet, life, changed human beings' life. és hogyan tudjuk ezzel megváltoztatni az Fire. emberi So we lény can call it for human életét. being. The fire is the first civilization. After human beings Tehát az started emberi to lény, use fire, amikor elkezdte human beings használni a tüzet, ezt intelligence nevezhettük changed. az emberi civilizáció első Okay? szintjének. Yeah, Tehát and ez az there are emberi new intelligencia equipment fejlődése. have been created to use fire to get vapor, to drive És az emberek elkezdték használni a and tüzet, then aminek a we segítségével found human aztán beings haladtunk tovább, they létrehoztunk can be gépeket, used by munka, machines. a And then munkaerőként használtuk a human beings gépeket, found tehát hogy how we can fokozatosan use fejlődtünk. electricity. And not És aztán only use eljutottunk az electricity, we elektromossághoz, can hogy elkezdtük tudni használni az produce electricity. elektromosságot, And then we elkezdtünk use tudni electricity termelni a based on elektromosságot, fire. In our és modern használni ezt. society, everywhere, everywhere, A modern lamp, társadalomban mindenütt computer, telephone, cars, airplanes, any equipment, a telefonok, a they számítógépek, az use autók, a electricity. repülőgépek minden elektromosságot Yeah. használ. Everywhere use electromagnetic field. This is Minden why we can say elektromágnesességet for használ. human being, the second civilization caused Tehát by mondhatjuk ezt, hogy a második szintű civilizáció az elektromosság használatával jött létre. Ugye rájöttünk, hogy hogyan tudjuk használni az elektromosságot, hogyan tudunk létrehozni elektromosságot, minden megváltozott, és most már minden elektromosságon alapul a világunkban. Ha nincs elektromosság, a mesterséges intelligencia sem működik. Nézzük meg, hogy mi történik, ha az otthonunkban nincs elektromosság. Aztán el kell ezen gondolkodnunk. What is the next civilization? Yeah, what is the next civilization? Hogy mi is a civilizáció. We discussed that she has must Mi lesz a következő szintű civilizáció? Ugye beszéltünk róla, hogy a Qi-nek sokkal nagyobb a sebessége, mint az elektromágnesességnek, vagy a fénynek. De ez a fény, a Qi-nek a fénye látható harmadik szemmel, de ez a fény, ez különbözik attól a fénytől, amit a normál szemeinkkel látunk. Tehát ez az általunk itt ismert fénytől különbözik. Okay, so again, we get the conclusion. Tehát ismét arra a konklúzióra jutunk, hogy a következő civilizáció egyértelműen a Qi, ez az energia fogja létrehozni, irányítani. Eddig nem nagyon volt szerencsénk létrehozni olyan eszközöket, amik erős Qi-t tudnának létrehozni. Az elektromosság
Ha villámra gondolunk, akkor megértjük az elektromosságot könnyebben. Tehát úgy értették meg az emberek, és aztán pedig tudósok, nagy elmék létrehoztak olyan eszközöket, amik használták ezt az elektromosságot, az elektromágnesességet. És most gondolkodnunk kell azon, hogy mit tudunk használni ahhoz, hogy csít termeljünk, vagy erősítsük a csít. How we even only use the chi. Hogyan használjuk a csít? Hogy tudjuk termelni? Az még hasznosabb lenne. De a mai napig nincs még olyan erős eszközünk, vagy gépünk, ami valóban képes fénycsít termelni. De mi kutatásunk több mint 30 éve kutatjuk, mi a meditáció. Több mint 30 éve szeretnénk megkapni a választ arra, hogy hogyan tudnánk felgyorsítani a meditáció folyamatát, a fejlődési folyamatot. Hogyan tudnánk elérni a szivárványtestet ebben az életben? Hogy tudnánk Yangshan szintre jutni ebben az életünkben? Nem akarnánk újra és újra reinkarnálódni sok-sok alkalommal, és még mindig emberi lényként jönni és meditálni. Reméljük, hogy meg tudjuk valósítani ezt az eredményt ebben az életünkben. Meg akarjuk valósítani ezt az eredményt ebben az életben. Okay. Yeah, the good news is our system give us Ebben ez a jó, abilities. hogy a rendszerünk megadja azt a képességet, try to understand it. We try to understand what it is. de 30 év alatt próbáltuk megérteni, hogy mi ez. Én személy szerint nagyon sok időt töltöttem azzal, hogy megpróbáltam megérteni. Mert hogyha nem értünk valamit, akkor nem hisszük, nem hisszük el, hogy létezik, hogy nem értjük, hogy mi ez. Tehát és végül elkezdtük megépíteni, létrehozni ezt a szerkezetet. Megpróbáljuk megépíteni ezt a szerkezetet. Tehát követve az instrukciókat, mert ez a szerkezet, ez fel fogja gyorsítani a folyamatot, a fejlődési folyamatot. Ezt a szerkezetet Biguánnak hívjuk. Még mindig nem értem én sem teljesen, egy bizonyos fajta tudományt és technológiát használ. Már 30 év eltelt. És elmélet szempontjából még mindig nem értjük teljesen, hogy mi ez. Ugye próbáljuk megérteni a modern technológia és tudomány szempontjából, de még mindig nem értjük, hogy pontosan mi ez. Úgyhogy végül félre kellett tennem a modern technológiát és tudományt. Egyszerűen csak követnem kellett az instrukciókat, és csak a spirituális tudományt és technológiát kell használnom. Tehát csak csináljuk. Csak gyakoroljunk. Tavalytól kezdődően átalakítottam a gondolkodásom, mert nem próbálom megérteni a modern technológia és tudomány szempontjából,
Nem próbálom most már használni az elektromágneses mezőt, hogy megértsem ezt a tudást, csak a spirituális technológiát és tudományt használom. És erről a szintről kezdtem el létrehozni ezt az eszközt, ezt a szerkezetet, amit mini biguánnak hívunk. És sok gyakorló megpróbálta már, kínaiak, és sok gyakorló, akik itt voltak Kundavelben, Kínában, kipróbálták, és mindenki úgy érzékeli, hogy ez nagyon erőteljes. És természetesen én is kipróbáltam, és nagyon meglepett. A mini biguánban az energia sokkal erőteljesebb. És ennek az energiának a segítségével sok ember úgy érzi, hogy jobban működik a harmadik szeme, és a mini biguánból sokkal jobban működik az online gyógyítás, a távból gyógyítás, mert hogy az az energia van itt ebben a mini biguánban, amit magasabb szintű térből, magasabb szintű időből és térből érkezik ez az energia. Tehát ez egy virtuális biguán. Úgy nevezzük, hogy virtuális biguán. Ez magasabb térből és időből származik. Úgy tűnik, van egy kis technikai probléma. Megoldódott. Internet probléma volt, igen. Internet problem. Okay, we continue. Tehát folytassuk akkor. In our system, the higher spirit showed me they want to A mi rendszerünkben a magasabb szellemek, létezők mutatták meg nekünk, hogyha fel akarjuk gyorsítani a fejlődésünket, akkor használnunk kell egy eszközt, meg is megmutatták nekem a virtuális biguánt, mint amilyen ez az ábra például. Ez az időben és a térben létezik ez a virtuális biguán. És ez a virtuális biguán pedig magasabb szintű energiát és magasabb szintű életet ad nekünk, a mi kis helyi, saját anyagi biguánunkban. Mint például abban, amit Kijevben építünk. Ez a biguán kapcsolatban áll a virtuális biguánnal, és ezen keresztül befogadjuk a csít, a magasabb energiát, fénycsít a magasabb szintű biguánból, a magasabb szintű világból, és ez a biguán kapcsolatban áll a többi kis mini biguánnal.
yeah, from to connect with many, many mini big one. És So kapcsolatban every mini áll big one will sok-sok get mini this biguánnal. kind of chi, the És ez higher az level összes mini chi. biguán megkapja a magasabb szintű csít. As we know, the virtual big one exists, always there exist. When they És first ezt tudjuk, time hogy a me, virtuális I biguán az, understood it, az, and az then we try létezik, az for so mindig many years. létezik. I don't És ugye understand it very próbáljuk well. This megérteni is sok why éve, I didn't understand we can really build it or not. Last 6 years we started to build already ugye in régebben, és én Kiev sem értettem first. meg teljesen, hogy And meg Kiev tudjuk-e építeni, model vagy sem. is Ugye 6 éve this one. elkezdtük építeni, Yeah, ez a this kijevi is modell, the ott, ami same középen as a látszik a képen. virtual big Ez one. pontosan úgy néz And ki, mint a here we have virtuális biguán. rooms to we can live inside and to get És itt vannak the high szobák, energy amikben lehet around this big one. lakni is And akár. Itt nagyon this erőteljes connect az with many energia. other big És ones ez a too. biguán sok-sok másik Mini big ones. biguánnal, mini biguánnal So kapcsolatban áll. now the give big one system we are try our best to try to build it. The Ugye a last kijevi few biguán years there rendszert, are ezt many ugye big minden troubles, tőlünk telhetőt errors and megteszünk, hogy configurations, megépítsük etc. ezt. Ugye itt The rengeteg road probléma is volt az not elmúlt easy. években a This is why this vírustól procedure has kezdve a been háborún át, delayed for a few years. és ez But késleltette, anyway, we are lelassította a still folyamatot. continue developing. De But folytatjuk az építést, a fejlesztést. last year I suddenly have the idea. De tavaly támadt hirtelen Because egy this is a ötletem, tehát knowledge kaptam just egy what ötletet. I get. We have to Ugye ez egy prove. olyan tudás, amit így kaptam. Even I have Ugye the ezt faith, I először believe this be kell works, but bizonyítani, hogy still we want to működik. Ugye én try hiszem, first. hogy működik, hittem mindig is, Yeah. This is de why I szerettük volna start to build small kipróbálni. one És ezért and elkezdtünk start to létrehozni build kicsi the mini big one to biguánokat, receive and use also mini not so biguánokat big big one to létrehozni. give and build a small one. How Egy, we need to egy try építünk egy kicsi first biguánt is, to mint test if it ugyanolyat, mint a works. kijevi nagy, kipróbálni, hogy Okay, so hogyan after működik. test, És teszt után yeah, many students tried. When they tell me how strongly they ugye nagyon felt, sok gyakorló I felt kipróbálta so ezt a mini happy. biguán, és It ahogy works. elmeséltem mindenki, hogy Okay, miket now let's éreznek see the procedure. bent, amikor gyakorolnak, nagyon It's örültem just neki, like mert made láttuk a folyamatot, tehát igazolódott. Okay, so after I had this idea, we started in Kundawell Tehát to miután megvolt ez az test this ötletem, small big akkor a one Kundavelben works elkezdtük or not. tesztelni a kicsi biguánokat, hogy működnek-e vagy sem. For Chinese group students, for Kínai the gyakorló international csoporttal, students, aztán pedig a nemzetközi and gyakorló csoporttal, their feedback és a were visszajelzések really fantastic. It fantasztikusak really voltak. works. Tényleg Even I működik. can't believe, for example, one practitioner who stayed 2 weeks in this mini big one Például and volt egy told gyakorló, me aki 2 her hétig a mini wrinkle biguánban disappeared. maradt. Her face become younger. I said maybe Azt a mondta, hogy psychological result. Yeah. Hogy Even az I can't arca believe it. fiatalabbnak It's so tűnt, powerful. And then our és Chinese hogy sokkal student, one jobban doctor, jobb lett a fizikai and told állapota. me Kínai his gyakorlók is voltak, akik more orvoshoz than is 10 mentek, years, the old spot on the face
Az egyik gyakorlónak volt egy ilyen öregségi folt az arcán, több mint 10 éve már, és eltűnt az arcáról, sokkal fiatalabbnak tűnt. És azt mondtuk, hogy Úristen, ez tényleg valóság. Tehát majdnem mindenki, amikor először ment gyakorolni ebbe a mini biguánba, mindenki érezte, hogy soha nem érezett még ilyen erőteljes csít életében korábban. Mindenki érzi, hogy a csí sűrűsége sokkal nagyobb, sokkal erősebb, mint kívül, a mini biguánon kívül. Ez pontosan az az eredmény, amit vártam. A mini biguán belsejében a csít magasabb időből és térből kapjuk, tehát magasabb szintű világból érkezik a csí. A mini biguánon kívül teljesen normál, átlagos a csí, és hogyha valaki bemegy, tehát ha bemész a mini biguánba, akkor egyértelműen érzékelni fogod a különbséget. Én amikor bementem a mini biguánba, egy másodperc alatt éreztem, hogy az egész testem körül nagyon nagy sűrűségű csí van. Tehát itt azonnal lehet érezni, hogy körülötted nagy sűrűségű csí van. És amikor lecsendesedsz, rájössz arra, hogy amikor ott bent vagy, sokkal gyorsabban és nagyon könnyen le tudsz csendesedni. Úgyhogy ez erőteljes fénycsí az, ami itt van. Ez sok ember különböző képeket lát, pontosan emiatt. Ennek a minibiguának az antennája befogadja ezt a fénycsít, és ezt beviszi a minibiguán belsejébe, és ezt érzékeli az ember. Pontosan ezt az eredményt vártuk. És az emberek tapasztalatai igazolták, hogy igen, ez valóban így van. Hogy néz ki a minibiguán? Tehát van egy úgynevezett antennája, egy befogadója a minibiguánnak, itt így néz ki, mint ahogy a képen. Ezen a befogadón keresztül fogadja be a magasabb szintű, vagy a magasabb világokból érkező csít. Ezen keresztül fogadja be a mini biguán. Tehát ez onnan érkezik, ahol a biguán van. Ezt a virtuális, tehát a virtuális biguánból tehát a mi világunkban lévő mini biguán kapcsolatban áll a másik világban, magasabb világban létező biguánnal. A mini biguán befogadja a magasabb szintű csít onnan, ezen az antennán keresztül. Jobb, ha befogadónak nevezzük. Ezen a befogadón keresztül befogadjuk a csít, befogadja a mini biguán a csít. És van egy úgynevezett csí konténer, tehát egy hordozója a csínek. Ugye erre azért van szükség, hogy amikor befogadjuk a csít, beérkezik a csí, valaminek tárolnia kell, hogy ne maradjon egy helyben. Tehát erre szolgál ez az úgynevezett konténer, vagy tartó, vagy tároló. Most egy sátrat használunk arra, hogy ezt a funkciót megvalósítsuk. Ezt a sátrat használjuk, még szükségünk van egy kis időre.
hogy tökéletesítsünk mindent, de maga ez a sátor képes arra, hogy a csít belül tartsa, ezen a sátron belül, tehát ezen a konténeren belül. Így néz ki a mini biguán. Ugye a tetejére helyezzük az antennát, a befogadót, és ez fogja, ezen keresztül fogadja be a fénycsít, ezt a magas szintű csít, a sátor. We need to work a little while, and then inside there are more and more qi. Okay. If Tehát here dolgoznunk kell egy keveset rajta, és tehát egy dolgozik egy keveset, maga ez a befogadó, és egyre több és több csí van belül. A mini biguán egy kis pont, egy hely, ami kapcsolódik a rendszerhez. Doesn't connect with external electricity system, it will not light. Ez olyan, mint mondjuk egy lámpa. Ha egy lámpa nem kapcsolódik egy külső elektromos rendszerhez, akkor nem fog működni, nem fog világítani. Ugyanez a helyzet a mini biguánnal. Kapcsolatban kell állnia ezzel a rendszerrel. Ezért van egy ilyen folyamat, hogy aktiváljuk a mini biguánt. Tehát összekapcsoljuk, csatlakoztatjuk a nagy rendszerhez. Ennek érdekében továbbra is kutatunk Kundavelben. Ugye Kundavelben a sátrat és az antennát összekapcsoltuk, és összekapcsoltuk a rendszerrel, és így egy mini biguánná változott. This is why second stage, we only send this receiver, but you buy. Második lépésként, ugye az első körben elhoztuk Kundavelből a sátrat is, de ugye ez nehézkes dolog, de most már csak magát a befogadót, az antennát kell beszerezni a Kundavelből, és saját maga megveheti az ember hozzá a sátrat, össze kell kapcsolni a sátorral, és majd aztán pedig aktiváljuk, összekapcsolom a mini biguánodat a nagy biguánnal, és így kezd el működni. Tehát ez az, amivel most dolgozunk, amivel foglalkozunk. Minden kicsi biguánt összekapcsolunk a nagy biguánnal. This is light energy connection. Ez a kapcsolat, egy fény és fényenergia kapcsolat. És kísérletek után megállapítottuk, hogy működik. Tehát ez a teljes folyamat. Van nekünk ez a mini biguánunk, és ezt a mini biguánt összekapcsoljuk a Földön lévő biguánnal, mint ami Kijevben épül. Ugye ez még nincsen kész, nekünk van egy kicsi, amin keresztül építettem egy kicsit, ki tudjam tesztelni. Tehát ez a kicsi biguán az összes mini biguánnal kapcsolatban áll, és ez pedig ez a kis biguán, meg a mini biguánok összekapcsolódnak a virtuális biguánnal. Vannak olyan gyakorlók, akik ahogy leültek itt gyakorolni a biguánban, meglátták ezt a virtuális biguánt. És ugye komolyan meditálsz, lecsendesedsz, és működik a harmadik szemed, akkor meglátod a biguánt. Ha ez még nem működik, akkor pedig alapvetően érzékeled a nagyon erős, sűrű csít a mini biguán belsejében.
I asked many students, I usually feel it, I usually feel it. Nagyon sok Okay, gyakorlót more megkérdeztem, hogy than tényleg 90, érzed? it's even more than Érzitek? És több 99% mint of people really feel 99 much stronger chi százalék az inside. But embereknek still there are érzi a somebody, sokkal oh, erősebb I don't feel csít big difference. I don't feel, belül. yeah, Még as mindig van many. olyan, Some aki, people aki nem are not érzékeli. sensitive to chi. And then Hát ez egész that egyszerűen azért difficult. van, mert van And néhány olyan some ember, aki people, nem túl their érzékeny a mind, yeah, csíre. are busy to do Aztán something. vannak, We are seeing akiknek something túl else. erősen Your zizeg body az is not elméjük, actually don't feel állandóan well. pörög, So that gondolkodnak, is nem normal. tudnak lecsendesedni, If és more than emiatt nem tudják 90% of érzékelni. students feel stronger, De ha több that mint is wonderful. 99%-a a That is gyakorlóknak really érzi az erős wonderful. energiát, akkor ez Yeah, csodálatos so eredmény. this is now the solution. How we Most are ebben a going to pillanatban ez a speed megoldás, up, hogy hogyan can tudjuk support felgyorsítani much more people try a to fejlődésünket, realize their hogy tudunk sokkal lifetime több in embert this life támogatni, with the help hogy elérjék a of fénytest the állapotát ebben spiritual az equipment. életükben. As we know, when different machines have been produced, Amikor különböző our gépek senses have készülnek, been vagy épülnek, expanded. Yeah, telescope, ugye az érzékszerveink, microscope, az érzékelésünk expanded. Our kiterjed. eye Gondoljunk a appears. teleszkópokra, a Telephone, mikroszkópokra, telephone aztán a expanded. Our telefonra. ears function. Ugye ez a telefon a Okay, fülünk működését, laboratory is funkcióját our terjeszti ki, a mouth, teleszkóp, a mikroszkópok, a nose szemünk function. Okay, működését now terjesztik ki. last 2 years we know AI appears. Ugye az elmúlt 2 évben pedig már It ismerjük a mesterséges increased intelligenciát, ami megjelent, before. ami kiterjeszti, Maybe megnöveli to get some az research agyunk or get some materials, we need működési to turn képességeit. to look in different books in the laboratory. Now we only need a few minutes, one person, and much quicker. So human beings have been developed. Even we can use AI to support our Hát az brain emberi function. lény erősen fejlődik, ugye Okay, még a but mesterséges intelligenciát is tudjuk már használni even arra, hogy az ancient times, where agyműködésünket no kiterjesszük. any disturbs from our modern society, they meditate Az ősi időkben ugye még nem naturally. léteztek ezek a fajta Still, technológiák, still there, people meditáltak, get a achievement. képességeiket Very használták, sad, saját very képességeiket good God, fejlesztették, practitioner, és ugye nagyon almost kevés impossible gyakorlónak to sikerült nagyon realize magas this szintű achievement eredményeket like elérnie, body in this life. So és they nagyon had to kevesen érték el a reincarnate, fénytestet egy next life életben, és continue to újra és do újra this. kellett reinkarnálódni, és folytatni a If gyakorlást. also we create like AI equipment De ha to képesek help vagyunk ilyen gépeket us létrehozni, vagy to felszerelést get this létrehozni, mint a environment, mesterséges intelligencia, hogy to létrehozzuk help ezt a us quickly develop környezetet, ami ourselves, segít nekünk abban, hogy that fejlesszük will be magunkat, wonderful, az fantastic. csodálatos lesz. So this is the solution. Until now, we try to use the Big One system to speed up our procedure Tehát of most ez a megoldás, ugye eddig teszteltük és final megpróbáltuk sequence. használni a Biguan rendszert erre, hogy Who uses it felgyorsítsuk a fejlődésünket. will understand it, És will aki know használja, it és is. kipróbálja, és Because megismeri, from megérti. our modern science and technology, impossible to understand it. Mert Just egyébként a try, modern you technológia és will tudomány understand it, you will szempontjából feel it. lehetetlen megérteni, hanem csak Okay, érzékelni tudjuk. so later we'll try more and more times to use this system to practice. After 1 year or maximum Később 2 egyre years, több időt we will töltünk majd finish ezzel, hogy the teszteljük, big one használjuk ezt a in rendszert, Kiev, és and amikor probably also felépül, in elkészül other teljesen a nagy Biguan Kievben, locations. Yeah, this system, the mini big one, will become much stronger. It's like, akkor a mini Biguan rendszere is sokkal erősebbé válik yeah, majd. it's like when there are more the energy which you can
receive, you will feel more energy in the mini big one. És ugye Next, minél több next energiát be step tudsz will be fogadni majd more oda, annál erősebb lesz az energy. energia a mini For biguánban. example, the natural big one here, the mini big Például a one, the természetes basic biguán, function is itt a mini receive biguán, the higher level qi into ugye the ennek az a inside. funkciója, And hogy this qi befogadja a will help magasabb us szintű to develop. csít. És ez a csí segít nekünk abban, hogy Certainly, fejlődjünk. from this big one, also we can send the information, not only Ugye ebben energy. a biguánban When nem we csak send information, energiát, hanem információt is and then you tudunk also will küldeni. receive it. For És ha example, információt küldünk in some period of így, time, if we akkor send ez képes vagy information, befogadni ott a mini biguánban. let people change their body, become younger, Például egy olyan in információt, hogy probably your body will change az over ember time. megváltoztassa a Or we testét, legyen send some fiatalabb, váljon information to fiatalabbá strengthen kicsit, our kidneys. Probably vagy your pedig olyan kidney információt problem küldeni, hogy will be erősítsük meg a disappear. veséinket, akkor For healing, valószínűleg for eltűnnek majd a vese improving problémáink. A gyógyítás, our body's function, vagy a testünk even működésének for a fejlesztése, improving our javítása, brain's function. az There are agyunk a lot we need to do. működésének a What we will fejlesztése. do, we will test with this big one Most system. mindent tesztelni But fogunk ezzel the a final Biguá conclusion is rendszerrel. De a we végső want to célunk use az, the help of this big one system hogy to a Biguá activate rendszert ourselves, to upgrade our civilization. használjuk arra, hogy aktiváljuk és Okay, magasabb that's szintre all for emeljük today. Thank you very az much. emberi civilizációt. Ez See you már soon. minden. Köszönöm szépen, hamarosan ismét Bye. találkozunk. Viszlát!